Emberek, Újvárjági verse. Rám néznek és mosolyognak, aztán velem kezet fognak, elismernek, gratulálnak, ígérgetnek, továbbállnak. Aztán mások közelednek, kiabálnak, fenyegetnek, megtaposnak, belém rúgnak, hátam mögött súgnak, búgnak. Tanítanak, okítanak, rábeszélnek, puhítanak, szánakozva megint jönnek, életembe belekötnek, jó tanácsot 100-at adnak, választ tőlem sose kapnak. Aki szeret, most szeressen, hogy a többi megvethessen. Aki akar, most akarjon, kedves szava betakarjon. Ezt a terhet elbírom-e? Vajon benned bízhatok-e? Körbevesznek angyalaim, dúdolgatják kis dalaim. Erőt, hitet nálad lelek, veled nyugszom, veled kelek. Szétnézek és csodát látok, Isten tenyerében állok. Most szeressen, aki szeret, addig ölelj, amíg lehet. Most akarjon, aki akar, míg szemfedőm el nem takar.